Gyerünk, Zoli! Gyerünk, Erol! Engem ne kiabáljatok túlkelni. Bagoly! Ne fogj be fegyvert! Mehet tovább! Ne fogj be fegyvert vonalba! Állj! 8 másodperc van hátra, vállaljátok? Rendben vagy? Igazítsátok meg, légy szíves! Harc! Gyerünk, Bagoly! Harc! Harc! Gyerünk! Köszönöm szépen! Pihenjetek meg! Köszöntés! Küzdelem! Azaz! Vágjad! Mit órás? Megakad, bocsánat. Máté! Azt miért? Ez jó pajzs? Nyerős pajzs? Nyerő pajzs? Pajzs. Akkor jó.
egymást, akkor rövidített mérkőzésen